Ha tök sötét lenne, sokkal jobban látható. Nem baj. Most mennyit vegyek belőle? Még egy kicsit. Oda megyek a feketére. Megágyazok. Most megágyazok. Vagy oda fog húgyozni. Nem, megágyaz. Remélem szétkapja a pulóverem. Szerintem oda fog pisálni. Szerintem meg csak lefekszik aludni. Most fog elkezdeni. Nem, most lefekszik aludni. De jó, ide még sose pisíltem. Hú, de lézer a szemem van. Tiszta így csalival. Most hát nem látod, hogy lefekszik? Nem, ül. De közben lázsítozik. Már oda is pisíltem, megnézem. Az oda pisílt. Igen. Most leásította? Igen. Elfáradtam Nem áll. az ágyba. Most pisíl? Gyanús. Most már mindegy, úgyse tudják a macskák abba hagyni, úgyhogy muszáj venni. Most meddig vegyem, mert már elzsibat akarom. Aha. Nem pisílt oda. Megnézzük, oda pisílt, de a szifa. Ú, de lézer szemed van. Skifi. Skifi. Hát most, hogy kihúgyoztam magam, szavaztok.